Prime Minister Orbán has made it clear that Hungary will not participate in these NATO efforts, and I accept this position. Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Tisztelettel velük volt a főtitkár úr, akinek ezúton is szeretném ezt a munkát megköszönni. No Hungarian personnel will take part in these activities, and no Hungarian funds will be used to support them. At the same time, the Prime Minister has assured me that Hungary will not oppose these efforts, enabling other allies to move forward. Két garanciánk van erre, az első a magyar kormány. Magyarország a mai tárgyaláson világossá tette, hogy nem kíván blokkolni olyan döntéseket a NATO-ban, amelyek bár eltérnek a mi helyzetértelmezésünkből fakadó észszerű döntésektől, de a többi tagállam által osztott és szorgalmazott döntések. Amire a mai tárgyaláson összpontosítottunk az, és azt kértem a főtitkár úrtól, hogy ezt tegye világossá, hogy minden NATO területen kívüli katonai akció a NATO szabályai és a hagyományaink alapján csak önkéntes jellegű lehet. Ezt a mai tárgyaláson megerősítette a főtitkár úr, és így Magyarország megkapta azokat a garanciákat, amelyekre szükségünk van. Ezt a helyzetet, ami most van, ezt sikerült kezelni. Magyarország világossá tette, hogy 31 másik tagállamnak a döntését nem akarja és nem is tudja megváltoztatni, és örülünk annak, hogy a NATO főtitkár személyén keresztül a NATO pedig tudomásul vette, hogy Magyarország teljes mértékben kikívánja használni azt a mozgásteret, amit a NATO alapszabálya biztosít a számára. És ma garanciákat kaptunk arra, hogy az ukrán-orosz háború esetében Magyarország területén kívül katonai akcióban nem kell részt vennünk, és Magyarország sem pénzt ehhez a közös tervviseléshez nem ad, se embert nem küld ebbe a háborúba, se Magyarország területét nem lehet felhasználni az ebbe a háborúba való bekapcsolódás céljából. Mindent megkaptunk, ami a most fönnálló kérdések rendezéséhez szükséges volt. Köszönöm szépen, hogy itt voltak velünk. Viszontlátásra!